Na, üdvözlök mindenkit. Néven Dániel vagyok. Nem tudom, kinek van meghívója. Valami olyasmi címet adtam az előadásnak, vagy hát nem is előadás, hogy mi a csuda, az a tudatosság. Azért ezt adtam, hogy bármiről lehessen beszélni. Szóval én szeretném ezt nem ilyen előadósan, hanem inkább olyan beszélgetősen. Szóval ha valakinek van kérdése, az tegye föl bátran, mert úgy nekem is könnyebb, meg arról beszélünk, amit érdekel is a hallgatóságot. Nem tudom, esetleg van-e már is valami kérdés? Ha nem, akkor én kérdezek, ha valaki bátran, hogy ha bármit kaphatnának ettől az alkalomtól, az mi lenne? A világon bármit lehetne kérni. Egészséget? Igen. Mi mást? Felvilágosítást. Jó. Valamit? Még ennél is jobbat? Nem. Boldogság. Oké. És még hogyan lehetne ennél is jobb? Ha egészség van, akkor boldogság is van. Úgy legyen. Biztos lehet. Érdekes néz. Boldog az ember. Na. Én ha az egész családom egészséges lenne, én semmi más nem akarnék az életemben. Oké. Na, mi is ez a dolog, amit találtam, tehát ez már több mint 3 éve volt. Ilyen-olyan módon tudtam el hozzá, tehát ezt a fura dolgot, ezt úgy hívják, hogy access consciousness angolul. Ez annyit tesz, hogy hozzáférés a tudatossághoz. Tehát ez egy eszközrendszer, gyakorlatilag sok eszközünk van arra, hogy hogyan emlékezhetünk arra, hogy hozzáférjünk a saját tudatosságunkhoz, ami nekünk mindig is volt, illetve hogy tudatosság segítségével hogyan férhetünk hozzá dolgokhoz. Nem tudom, hogy ki mit tud, vagy ki szerint micsoda az a tudatosság, van-e ötlet erről, vagy nézőpont. Mi lehet? Tulajdonság, nem? Igen. Tudatosság. De mi az? Hát, Hogyan fogalmaznál meg? Olyan tulajdonsággal rendelkezik valaki, Igen. hogy úgy cselekszik, tudatosan cselekszik, tehát minden tudatosan csinál. Nagyon kevés ilyen embert ismerek. Tehát mindig van valami, amikor becsúszik valami, hogy ezt nem így kellett volna, mert éppen fáradt volt, vagy nem tudom én. És ahogy ő azt elgondolta, hogy így kell lenni, így a jó, így érzem, tudatosan csinálom, kitartóan. Tehát, hogy kitalálom, igen. És akkor azt csinálom körülbelül, igen. És akkor van egy jó megoldás. Érdekes nézőpont. Más ötlet? Csak nem biztos, hogy amit kitalálok, az jó. Igen, hát erre rá kell jönni, hogy... Igen. Tehát nekem a tudatos, most a tudatos vásárló jutott eszembe, igen. Hogy akkor én úgy megyek el vásárolni, hogy tudom azt, megtervezem, és akkor hiába látom meg itt-ott az akciós dolgokat, akkor tudom, hogy ez nekem nem kell, akkor nem veszem meg. Tudatosan nem mész édesen vásárol. De ez most csak a vásárlás, sok minden másban, a táplálkozásban is el tudok képzelni, hogy akkor én megpróbálom azt, hogy most nem eszem édességet, mert fogyni akarok, vagy nem tudom én, akkor én... Jó. Oké, más ötlet? Na, szóval mi van, hogyha nincs erre egy jó válasz, meg nincs rossz válasz? Csak érdekes nézőpontok. Igen. Tehát ebben az access dologban, amit én csinálok, most ennek a megközelítését, tehát ez is egy érdekes megközelítés, tehát ott azt mondjuk, hogy a tudatosság, többféleképpen fogom megfogalmazni, tehát hogy a tudatosság az, ami magába foglal mindent, és nem zár ki semmit ítélkezéssel. Hát ez így most elég ködösen hangzott, tudom. Mi az, hogy ítélkezés? Ki mit tud? Fenntartásai vannak. Valakinek is azért nem fogadja el, mert hiába. Hogy az rossz? Igen. Igaz? És hogyha valami jó, ez biztos jó nekem? Hát úgy ítéli meg, hogy jó.
Úgy ítélnek meg, hogy jó. Aha. És honnan? Tehát ez jó, ez rossz, ez helyes, ez helytelen. Mi van, hogyha ezek mind ítéletek? Hányszor hittük azt, hogy a tudatosság az olyan, hogy tudom a jó választ, hogy na, ez a tuti, ez lesz a tuti diéta, vagy étrend, vagy kaja, ez az egészséges kaják, ezek a rossz kaják, ezeket nem esszük, fúj. Ez a jó csodabogyó, ez a rossz. A helyes testmozgás, hogy ez a tuti testmozgás, vagy így kell csinálni az életenet. Hányszor volt el, hogy olvastam valami könyvet, hogy ezt így kell csinálni, és hogyha ezt így csinálod, az jó lesz, és egyébként, ahogy most csinálod, az meg nem jó. Vagy hogy hallottunk ilyen embereket. Nem tudom, volt már ilyen, rezonál ez valahogy? Igen? Hát biztos, hogy vannak ilyen... kinek mi a jó, nem? Igen, köszönöm. Na, pontosan erről szól. Tessék? Embere válogatja. Igen. Most a testmozgásra mondják nekem, hogy csináljak, ha az én gerincsévemnek az árt. Pontosan. Akkor én nem fogom csinálni. Na, az Access megközelítésében pont erről szól a tudatosság, hogy ahelyett, hogy megpróbálnánk beskatujázni a dolgokat, hogy ez rossz, ez meg jó. Mi lenne, ha ránéznénk arra, hogy mi az, ami itt nekem, itt és most működik. Tehát azt hiszem, így látszódott már a példákból, meg tapasztalatokból, hogy az embere is válogatja, hogy nekem például ilyen a természetem, én lehet, hogy nekem ez a célkitűzős nyomolós dolog nem jön be. Mert ilyenek is vannak, hogy ezt így kell csinálni. Akár így eladásban, vagy a étel, hogy ez egy egészségtelen. De mi van, hogyha megpróbálom csinálni ezt a diétát, mert azt olvastam a könyvben, de a testem megkéri. És akkor szarul érzem magam, mert egyrészt kéri, meg nem kapja meg, aztán meg, hogyha lelkiismeret fúrálásban van mégis. Tehát mi lenne, hogyha rá tudnánk nézni erre helyes, helytelen, jó, rossz nélkül, hogy mi az, ami nekünk működik. Most hogyan tudunk erre ránézni? Honnan tudjuk, hogy mi működik nekünk? Tapasztalat. Igen? Tök jó. Máshol? Az, hogy érezzük magunkat. Hogy érezzük magunkat. Aha. Lehet, hogy mások látnak rajtunk valamit, ami alapján azt gondolják, hogy mondjuk úgy nézek ki, mintha ez meg az a bajom lenne. Ez nem lehet, hogy mások is észrevesznek rajtam valamit, amit én esetleg nem is veszek. Akár az is lehet. Vagy éppen, hogy jól nézel ki. Látszik rajtad, hogy jól vagy. Igen, mi van, ha nem csak a rosszat vennénk észre, hanem igen. Tehát, hogy mi a jó helyes megfelelőben. Na, az Access egy ilyen fura eszköztár, alapvetően, tehát erről szól az egész, hogy mi az, ami működik nekünk, hogy ezt megtaláljuk, nem csak egészséggel kapcsolatban, de akár pénzzel, üzlettel is. Hányszor volt olyan, hogy azt hittem, hogy ez a tuti üzlet, meg ez a szar üzlet, és akkor bejött vagy nem jött be. Mi van, ha erre rá tudunk nézni? Na, és kétféle eszköz, tehát az eszközök nagy csoportjában kétféle ág van. Az egyik a szóbeli eszközök, azok főként kérdések. A másik meg foglalkozunk testen végzett eszközökkel is. Mindegyikről szeretnék beszélni. Melyik irányba menjünk először? Mit érdekel jobban? Beszélni. Szóbeli. Szóbeli? Oké, köszönöm. 50-50%. Tehát a legfőbb eszköz az az, hogy legyünk kérdésben. Tehát amikor nem vagyok kérdésben, az amikor a válaszban vagyok, az olyan, hogy amit beszéltünk, ez az ítélkezés, hogy ez csak így lehet. Másképp nem. Vagy ez így nem lehet, ilyen nincsen, ha ilyen lenne, mindenki ezt használna. Vagy ez így tutira rossz, ez így nem jó, ez nem kell, vagy ez tutira. Tehát ez a válasz. Mi lenne, ha kérdésben lennénk? Oké. Mi az, ami működik nekem, meg mit tudok. Tehát például nagyon alapesz, ura. Jó, akkor máshogy közelítsük meg. Van egy ilyen alapeszköz, hogy a könnyű és nehéz. Ez arra való, hogy megtudjuk, hogy nekünk mi az igaz. Például, hogyha mondjuk dönteni szeretnék, hogy mondjuk most megegyem ezt a ételt, vagy ne, vagy ezt a csodabogyót, akkor föltehetem magamnak ezt a kérdést, hogy hogyha ezt megenném, akkor az könnyű, vagy nehéz. És hogyha így megkönnyebbülök, a teres érzést érzek, mindig amikor megkönnyebbülök, az nekem igaz. Tehát
Milyen másik példát tudok így mondani? Tehát nekem például, vagy ha nem étel, akkor mondjuk személyes tapasztalatom volt, például amikor így elmondják, hogy biztosítási szakma, biztos mindenki ismeri, és akkor az tehát, hogy valahol tudom, hogy az nem az enyém, nekem az nem megfelelő, legyen az bármilyen téma, és akkor ilyen nehéz, ilyen összehúzó érzés. Mindig, amikor összehúzó érzést érzek, akkor azt tudom, hogy nekem nem igaz. Tehát akkor lehet, hogy nekem az az üzlet, az a munka, az az étel, az nem való. Vagy hogyha könnyű, akkor meg igen. Tehát például, ha valamilyen választás lehetőségem van, hogy például, hogy megvegyem ezt a készítményt. Ez csak egy példa, vagy akárki más. És akkor mondjuk milyen lenne az életem 5 év múlva, hogyha ezt kipróbálnám, meg milyen lenne az életem 5 év múlva, ha ezt nem próbálnám. És akkor ez egy lehet játszani, ez egy kicsit ilyen ki kell tapasztalni, hogy milyen érzésed van tőle. Mert más nem fogja tudni megmondani, hogy az neked működik-e vagy sem, akármilyen szuper dolog lehet. Lehet, hogy neked nem az kéri a tested, vagy nem az a te üzleted, vagy nem az a neked megfelelő dolog. Tehát mi lenne, hogyha hagyatkoznánk hát most így mondom, hogy megérzés, de ezt igazából olyan tudás, hogy inkább éberségnek szoktuk nevezni. Tehát ezek után minden, amit én most még mondani fogok, az is egy érdekes nézőpont. Mi lenne, ha kérdésbe lennénk, hogy az nekem igaz-e, vagy nektek, vagy önöknek. Meg mi van, hogy meg mi az, ami nem igaz. Tehát most nem biztos, hogy én megmondom a tudit. Mindenki annyit vigyen haza, ami neki könnyű. Tehát ez az első, könnyű-nehéz, ugye a saját tudatosságunkra emlékezésről szól ez, hogy tudjuk, amit tudunk. Tehát ez egy ilyen alap. Másik, meg még a kérdések, hogy tehát mondtam, hogy amikor válaszból vagyunk, az így bezár. Tehát nem olyan, mintha egy csőlátásod lenne, és akkor nem tudod meglátni a lehetőségeket, vagy hogyha látod, akkor nem mész vele, mert leblokkolsz, vagy fráztasz, vagy nem tudom, sokat agyalsz, rásesszel, már is semmi meg is betegedsz. Mi lenne, a kérdésekkel könnyítenénk meg? Tehát a kérdések nem csak ránézésre valók, hanem így, hogy egy kicsit áthangold a hozzáállásodat, tehát hogy vagy benne vagy valami helyzetben, akármiben, és mi lenne, ha megkérdeznéd, hogy oké, eddig ez volt, mi más lehetséges? Mi más lehetséges, amire nem is gondoltam? Vagy hogyan lehetne még ennél is jobb? Ezek ilyen alapkérdések úgy működnek, hogy nem kell rájuk egy válasz, hogy na, tehát most nem az van, hogy most megkérdezem, hogy hogyan lehet még ennél is jobb, és akkor beugrik, hogy na, ezt kell csinálnom. Ez inkább ilyen áthangolódás, és mindig, amikor válaszból működsz, az így bezárod magad falak közé, és mindig, amikor felteszel egy kérdést, hogy oké, mi lehetséges itt még, amire nem is gondoltam, akkor ez olyan kicsit, mint hogyha egy ilyen ajtó megnyílna. Te is megnyílsz, és mi van, hogyha ebben a nyíltságban könnyedebben mozogsz, könnyedebben érzed magad, nem stresszelsz annyit? Mi van, ha észreveszel lehetőségeket? Mi van, ha észreveszed azt, amit eddig nem vettél volna észre? Vagy egyszerűen csak úgy felbukkannak? Mi van, hogyha megengedésből tudnánk működni? Mi van, hogyha nem azt néznénk, hogy ez tuti rossz, meg tuti jó, hanem kérdésből, hogy oké, lehet, hogy aggyal nem tudom, hogy mi ez, mi egyebet választhatok. Mi kéne, hogy ez megváltozzon, ez a helyzet. Hogyan lehetne még ennél? És ott tényleg ez a két alapkérdés, ez a hogyan lehetne meg ennél, és hogyan lehetne még ennél is jobb, meg mi más lehetséges. Tehát ez arra való, hogy megnyisson, és könnyedségben legyen dolgokkal. Tehát lehet az pénz, egészség, betegség, test, kapcsolat, bármit, amit eddig teremtettél. Azt hajlandó vagy elismerni, hogy azt addig te teremtetted. Oké, kiváló teremtő vagy. Független attól, hogy ez most rossznak vagy jónak tűnik, amit csináltál. Tök jó, hogy valahol ezt választottad.
Mi lenne, ha megkérdeznénk, hogy mi más lehetséges? És nyitottak lennénk olyan lehetőségekre, amikre még nem is gondoltunk. Tehát összefoglalva a kérdésbelevés témát úgy használ, vagy összefoglalva a kérdésbelevést az, hogy ez nekem működik-e, vagy nem, meg nyitott lenni a lehetőségekre, és ezt kérdéssel könnyíteni, hogy mi egyéb lehetséges. Tehát például apa ment valahol még tavaly Sopronba egy ilyen képzésre. Ott alvós volt, én nem szeretek ezekre járni, tehát a logikus része minden porcikám azt mondta, hogy minek menjek, úgyis utálom, meg mi a francba fogok én egyedül csinálni Sopronba. De kérdésben voltam, megnéztem, hogy mi a könnyű, milyen lenne az életem 5 év múlva, hogyha elmennék Sopronba, meg milyen lenne az életem 5 év múlva, ha nem mennék. És akkor így ezzel így játszottam, ezt így lehet így mérlegelni belül, hogy milyen érzésem van. És az volt a könnyű, hogy elmenjek Sopronba. Fogalmam sem volt, hogy mit fogok ott csinálni, de eldöntöttem, mert ugye a szállást meg kellett foglalni, és akkor úgy volt, hogy megyek. És az utazás előtt 3 nappal dobta föl valaki a Facebookon, hogy lesz ott szomszédba Bécsbe egy ilyen access nap találkozó, és akkor oda mentem, és tök jól éreztem magam. Tehát mi van, hogyha nem feltétlenül csak a logikus rész, az elme adhatja azt, ami nekem működik. Hányszor próbáltuk kiagyalni? Én ilyen agyalós vagyok egyébként, az egyik tanárom szokta mondani, hogy a világ összes problémáját meg lehetne agyalással oldani, akkor már nem lehet probléma. Szóval mi lenne, ez is egy kérdés, mi lenne, hogyha, hát mi más lehetséges az agyaláson kívül? Mi van, hogyha van valami más is, amit el tudnánk képzelni? Az Attila is mesélte, hogy ugye ők is kérdésben voltak, egy idő után, vagyis kérdésben mentek, hogy elkezdték keresni, hogy mi egyéb lehetséges azon kívül, amit mondtak az orvosok. Nagyon sokan, akik érdeklődnek így az access iránt, így valahogy így nem fogalmazódik meg bennünk, de tudjuk, hogy lehet valami más. Hogy lehet valami más, ami nem a szabvány, vagy nem a többség, nem úgy csinálja a többség valami könnyedebb, örömtelibb, esetleg ne adj Isten. És akkor így keresünk. Tehát ez a kérdésbelevés része. Van ezzel kapcsolatban kérdés? Nincs. Érthető volt? Na. A másik része, az meg ilyen testen végzett munka. Ezek is ilyen furik, de nem bonyolultak. Tehát a legtöbben, amit ismerek, azt úgy hívják, hogy access bánc kezelés. Hallott már róla valaki? Nem baj. Ez úgy néz ki, úgy kell elképzelni, hogy leemperedik valaki egy masszízáságyra, vagy vízszínbe lehetőleg, és a fejen érintünk különböző pontokat. Mutatok is egyet, mert nekem nagyon tetszett ez a tornászós, amit az Attila csinál. Van itt a homlok alatti részénél ez a lámpék. Na mindegy, azt hívják úgy, hogy erőgyűrű, vagy energiagyűrű, meg hogyha itt megfogod itt a homloknál, itt a 3. szemnél, és csak így nem kell semmi más, csak így elképzeled, hogy így áldod az energia így a lábadtól fölfelé, így ki a fejed tetején, akkor ez ilyen tehát energetizáló, hogyha akár fizikailag, akár mentálisan, így érzed magad, vagy fáradt, vagy tényleg, vagy stresszes, akkor ezt lehet kérni, hogy fusson az energia, elmondod 3-szor, hogy energia húz, ezt így elképzeled egy párszor, és akkor ez így beindul, és akkor ott tartod, amíg kedved van. Kicsit bepörgeted, vagy nekem például néha szokott el alvás előtt segíteni, hogy nyugodtabban aludjak. Ez a kezelés egyébként, tehát úgy néz ki, hogy különböző pontok vannak a fejem, különböző életterületekkel, van ilyen általános, van egészséggel, gyógyulással, pénzzel, kapcsolatokkal, kreativitással, öregedéssel, testtel, most csak példákat mondok. Tehát az a lényeg, hogy így érintjük a pontokat, és valami olyasmi indul el a testben, meg az agyba, mint hogyha kitörölnénk a számítógépből a fölösleges fájlokat, vagy a programokat, vagy kiürítjük a memóriát.
A hatásmechanizmusát nem igazán tudjuk, azt viszont tudjuk, hogy az eredménye egyrészt az, hogy tehát ez mérhető, hogy az agyhullámok azok így lenyugszanak, így elcsendesednek, meg összébb is hangolódnak. Ez biztos. A többit meg kicsit gondba vagyok, mert nem titok, csak tehát azt szokta mondani a Geri, aki ezt kitalálta, hogy bármi megtörténhet egy ilyen kezelés során, pont azért, mert ezeket a különböző pontokat érintjük. Ezek a pontok, amit mondtam, hogy helyes, helytelen, jó, rossz, a polaritást szedi ki, hogy mi van, hogyha mondjuk a pénzzel nem úgy nézem, hogy ezek a pénzzel kapcsolatos, tehát úgy nézem, hogy ez nem rossz, ez nem jó, hanem könnyedségbe lenni, hogy ezek is ilyen érdekes nézőpontok. Hát leszed így a polaritást, meg a fix nézőpontokat, amiből működünk, és ilyen nagyobb könnyedségben leszel ezekkel a területekkel, meg magaddal is. Szóval azt kezdtem el mondani, hogy azt nem akarok így elvárásokban ingatni semmit, mert az elvárás az is egy ítéletés. Na, hogyha ezt kapom, nem tudom, ha meggyógyul az X dolog, akkor az jó. Egyébként meg minden más a csőlátásom van, és észre sem veszem, hogy mi az, amit kaptam. Közben lehet, hogy valami tök más kaptam, amire nem is számítottam. Mi lenne, ha ezekben is megengedésben lennénk, szóval azért nem akarom sokat elmondani, hogy mire jó, mi lenne, ha mindenki megtapasztalná. Nekem, ami nagyon jó, tehát hogy olyan nekem, mint hogyha kiporszívóznák a fejemet. Tehát ilyen nagyon zsizsi van, úgy érzem, hogy mindjárt bekattanok, akkor szépen ki lehet üríteni. Amikor erre rátaláltam, akkor is volt olyan élethelyzet, hogy igazából olyan tehetetlennek éreztem magam, hogy úgy éreztem, mindjárt megfélek, hogy mi van, és nem tudtam, hogy mit lehet ezzel kezdeni. Tehát ez egyrészt van ilyen közérzeti hatása, meg bármi megtörténhet. Ugyanis nem tudom ki, hogy van ezzel, de hogy mennyire befolyásolják a nézőpontjaink azt, hogy milyen az életünk. Ugye, hogy mit gondolunk a dolgokról, azt szerint fogunk cselekedni, ami szerint meg cselekszünk, azt kapjuk. Mi lenne, hogyha más szemszögből néznénk a dolgokat? Mi lenne, hogyha nyitottak lennénk arra az ötletre? Mi van, hogyha minden csak egy érdekes nézőpont? És mi van, hogyha mi érdekes nézőpontból működünk, akkor megengednénk magunknak azokat akár cselekvést és akár gondolatot, és amit egyébként eddig helytelennek lettünk. Hányszor van az, hogy azt mondta az apu, az anyu, a tanárnéni, a tévé, meg ez, hogy ez helytelen, és akkor nem csinálod. Vagy fúj, ez rossz, nem fogadok el tőle pénzt, mert ő ilyen, meg olyan. Az a szakma, vagy az a politikus, azok rosszak. Hogyan lehet hozzájutni ezekhez az információkhoz, vagy egyáltalán, hogy lehet ezt megtanulni? Megtanulni? Hát megtanulni tőlem lehet, meg egy rakás facilitátortól, még ilyen fura nevük van az oktatóknak, a könnyítőt jelent, csak hogy nem találtunk rá egy magyar szót. Tehát ez elérhető egyébként egy napos tanfolyamban, lehet kezelést is kérni, Csákváron rajtam kívül még van egyébként kezelő. Azt mondom, hogy akinek ez könnyű, mi lenne, ha kipróbálnám. Tehát itt is éberségre javaslok, hogy nézzen rá, hogy akinek ez így teres, könnyed, akkor lehet, hogy van vele valami dolga. Meg nem, akkor sincs semmi baj. Ennyi. Egyébként még van egy rakatféle testkezelés. Nem feltétlenül a fejen végezzük. Van ilyen testet rendbe rakó. Milyen? Ja, igen, van ilyen energetikai ráncfelvarrás testkezelés, úgy mindenki látja, hogy apa milyen szép, és ide is fiatalos, azért. Azt szeretem, az nekem könnyű. Mindig rákérdezem, mindig előjön egy könnyű. Ez is olyan, hogy megvan az elképzelésünk, hogy mi az, ami egészséges, meg mi az, ami nem. Most nem vele. Nekem bebizonyítod, hogy a dohányzás egészséges, nem azt bizonyítod. Mi van, ha érdekes nézőpont? Az is, hogy nem egészséges, meg az is, hogy egészséges. Tehát apa mondta, hogy szereti. Hát egészségére. Ha elvisz, akkor nem fogja elvinni. Jó, nagyon szívem. Ez az, én elszívom előletet. Megszívjuk a másodlagos füstöt.
Ez is egy nézőpont. Ez egy alapeszköz, ez egyébként, hogyha valamire így nagyon rá vagyok kattanva, hogy ez így van, vagy nem így van, vagy az rossz, vagy nagyon rossz, akkor elmondom magamnak, hogy ez egy érdekes nézőpont. Van ilyen nézőpontom. És akkor megnézem, hogy állok hozzá, egy kicsit változott lehet, akkor megint elmondom, hogy ez egy érdekes nézőpont, van egy ilyen nézőpontom, megint változott egy kicsit, meg itt ránézek, és ezzel be lehet lazítani azokat, amikről így tudod, hogy nem szolgál igazából meg hülyeség, mert abból működsz, és elmozdít a könnyedség felé. Ez például egy szóbeli eszköz, vagy te ugyanígy a kérdésekhez is visszamész, hogy oké, mi kéne az, hogy ez megváltozzon. Meg van még egy nagyon jó, azt nem mondják el sehol. Tehát sokszor, tehát amikor így ilyen rosszul érzed magad idézőjelben, vagy így zsizsi van a fejedben, vagy akár ezek az érdekes nézőpontok is, hogy itt mászkálnak, vagy csak így le vagy törve, vagy valami. Ez furán fog hangzani, de nagyon sokszor az nem a tiéd általában. Tehát kicsit úgy, tehát vagy eltanultuk valakitől, hogy erre így kell reagálni, vagy úgy működünk, mint egy kis rádió, hogy így összeszedjük mindenkinek a hülyeségét a fejéből. Mi lenne, ha rákérdeznénk, hogy ez az enyémek, és minden, ami nem az enyém, visszaküldöm tudatossággal a feladatnak. Ez óriási, mert próbáljuk nagyon sokszor megszerelni a saját. Azt hiszük, hogy a mi hülyeségünk, eltöltünk vele egy rakás évet, vagy nem tudom mennyit, hogy megszereljük, és mi van, hogyha nem is az enyém volt. Attól, hogy büdöset érzel, még nem biztos, hogy te léptél a kutyakapjára. Igen. Na, szóval mi lenne a kérdésben lennénk, akár ezzel is, üzlettel, pénzzel, táplálék kiegészítővel, mi lenne, ha hajlandóak lennénk ránézni arra, hogy mi az, amit tudunk, mit tudunk, hogy ez mennyire működik nekünk, és hogyha hajlandóak vagyunk ránézni, hogy működik-e, akkor talán még nem kötelező választani, de mi lenne, ha legalább figyelembe vennénk, és mi lenne, ha minden csak egy érdekes nézőpontból szemlélnénk, és ez tök jó lesz ide, van az Accessnek a mantrája, hogy az életben minden könnyedén, örömmel és ragyogva érkezik el hozzám. Nem tudom, hogy kiválasztja ezt, de aki igen, annak kívánom, hogy úgy legyen. Mi kéne ahhoz, hogy ez aktualizálódjon, és meg a valóságban megjelenjen. Köszönöm. Van kérdés? Van kérdés? Nagyon szégyellős mindenki, aki mond egy kérdést, az kap egy kockacsot. Egy kártyát szoktam osztani, utána egy zöld pontot. Mindegyikhez lenne hozzáfűzni valóm, én inkább most a második részéhez. 3 éve ezekben a kérdésekbe élek, tehát nagyon nehéz volt számomra megszokni, hogy bármit mondtam otthon, vagy bármit cselekedtem, jött hátul hogy ez tiéd, vagy ez könnyű, vagy lehetne, ez másként, és rá is szoktam, és rendkívüli módon lazító tud lenni, hogyha az ember bármit, amit csinál, még a hagymavágást is, hogy most ez így jó, vagy hogy lehetne ez másként, és nagyon el tud tőle lazulni az ember. És a mondatok, van egy rövidítés, ez hogyan lehet, hogy lehetne ennél még jobb, hogyan lehetne ennél még jobb, ez egy ilyen rövidítés, hogy flemelj. Mármint, hogy lemelj a rövidítés. Lemelj a rövidítés, hogy hogyan lehetne még ennél is jobb. És ez már számomra is egy ilyen szokássá volt, hogyha valami jót kap az ember, és elfogja, hogy fú, ez nagyon jó, és egyből oda lehetne állítani, hogy hogyan lehetne még ennél is jobb, hiszen minden napjainkat érdemes úgy tölteni, hogy azok tényleg jobbak legyenek. Tehát valóban nekem ez nehéz volt megszokni, meg én érdekes nézőpont szerint én egy gyakorlópálya voltam, és én ezektől próbáltam magam kívülállóként tenni. Én nagyon rossz érzékelő vagyok, én az energiákat, energiáramlásokat abszolút nem érzem, sem magamon, sem másnak adom, és ebbe a kezelésbe az a nagyszerű, hogy aki nem érzi, az is tudja csinálni, tehát a Dani megtanította velem, hogy nem mindig csak saját magának kezelje, mert nincs minden pont, amit elér, hogy gyakran én kezelem őt. Ami viszont nagyon érdekes tapasztalás számomra, hogy a kezelőre ugyanúgy visszahatnak ezek az eljárások. Én mindig akkor szoktam, és a Dani szokta észrevenni, hogy már elég a kezelésből, vagy már feltöltöttem, vagy nem is tudom, mikor
kezelés közben nagyon elkezdek fészkalódni. De akkor érzem az egész testemen a bizsergést, a mozgást. Elég volt már, jó, akkor befejezzük, mert van egy lezárási technika része. De ez ugyanez, hogyha este történik egy ilyen kezelés, akkor az éjszaka egészen másként alakul, vagy ha egy feszült helyzet előtt vagyunk, vagy után, akkor is egészen másként hangzik. És tényleg csak ilyen pontok, nem masszírozásra kell gondolni, lehet mellette filmet nézni, zenét nem lehet hallani. Mostanában filmnézés közben történik ez a kezelés, amikor nekem könnyű. De akkor zenét miért nem? Ha filmet lehet, azért, akkor a zenét miért? A zene az általában, nem tudom, hogy kinek van a tapasztalása, de hogy kikapcsolja az embert, igaz? Hogyha kikapcsol a zene miatt, akkor nem tudjuk ezeket a fix polarizálódott helyes sejtelen jó rossz nézőpontokat véglegesen törölni. Ezért nincs zene. Tehát, és a film meg inkább ezeket beaktiválja. Tehát, hogyha egy olyan filmet nézel, ami érzelmeket kell. Igen, vagy kiborulsz tőle, vagy depressziós leszel, akkor lehet, hogy érdemes erre futtatni ezek közben. Egyébként még azt szeretném elmondani, hogy tehát ez a nevében is benne van, ez tudatosságról szól. Ja, mert itt szokott ilyen félreértés lenni, hogy ez nem is egy gyógyító technika. Nem kifejezetten, nem a gyógyításról szól elsősorban, de lehet pozitív mellékhatása a gyógyulás. És többféle kezelés is van. A lábadat elmondod, a bokádat. Hát télen korcsolyáztam. Itt az iskola udvar teljesen mindenhol le volt fagyva. Van itt egy ilyen bemutató korcsolyám, amit tantárgy oktatáshoz használok, de volt pár luka során, hát egy ilyen öreg rossz korcsolya, nem tartja bokát semmit. Én meg neked 2 luka során keresztül mérnek korcsolyázzak, és hát estére annyira megfájult a bal lábon a bokám, hogy hát a kuplung pedált nem tudtam, tehát alig tudtam hazajönni a szőr, nem tudtam benyomni, sarkammal nyomtam a kuplung pedált, annyira ráállni, meg abszolút nem tudtam, a lábamat, az ágyban nem tudtam megfordulni, annyira fájt a bokám. Tehát valami nagyon erős gyulladás jött elő, hát aztán bevetettünk mindent, ami volt, mert akkor 2 fitodinamikot bevettem éjszakára, bár éjszakára nem szabad, mert a dopamin szintet megmozdítja, hogyha valaki nyugtalanul alszik, mert mintha doping lenne, és akkor felébred az ember, de ez a fájdalom azért sokkal. Aztán van egy hegyi kristálylámpám, azzal is világítgattam, meg leültünk, én Daninak mondtam, hogy fáj a lábam, meg leült és kezelgette. A lényeg az, hogy jól aludtam, és reggel, amikor felkeltem, mintha semmi az ég egyet a világon nem történt volna a lábammal. Abszolút. De mondom, nekem soha nem volt még ilyen elviselhetetlen fájdalom a bokámban. Mondtam, hogy kész vége, 2 hétig nem fogok tudni menni. Másnap reggel, mintha semmi nem történt volna a lábammal. Ez az együttes hatásnak, a kölcsönhatásoknak a felerősítése.